Jó estét kívánok, ez a 35 perc március 20-án hétfőn. Különleges 35 perc lesz a mai, hiszen szokásunktól eltérően nem több, hanem egyetlen egy témával foglalkozunk, de ez a téma nagyon fontos, mondhatni húsba vágó, hiszen a sertéspestisről lesz szó. Hogyha valaki felmegy az internetre és ott megnézi a Nébih honlapján, hogy mit lehet olvasni a sertéspestisről, ott készült egyébként egy interaktív térkép is, amelyen meg lehet nézni, hogy hol sújtja a állományokat ez a betegség, akkor megdöbbenhet azon, hogy Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegye is, de egész Észak-Magyarország nagyon fertőzött ettől a betegségtől, amelyre jelenleg nincs olyan vakcina, nincs olyan orvosi gyógymód, amely meg tudná akadályozni ennek a terjedését. Talán majd most, hiszen elindult egy 4 országot felülelő együttműködés, amelyben keresik a lehetőséget annak, hogy hogyan lehet valahogy megakadályozni a sertéspestis terjedését. Erről lesz szó a mai 35 percben. 4 ország, Magyarország, Szlovákia, Ukrajna és Románia szakemberei fogtak össze azért, hogy valami gyógymódot, valami megoldást találjanak erre a problémára. Erről beszélgetünk most a 35 percben, különleges módon, hiszen ukrán és román vendégeink vannak a stúdióban, és velük együtt tolmácsok, akik segítenek abban, hogy megértsük egymást. Szeretném őket bemutatni. Ukrajnából Kepeni Szerhi urat, aki az Ungvári Állami Állatorvosi Laboratórium igazgatóhelyettese. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Szeri Kepenács, zastupnik direktor az a Karpatskó Regionális Державної Лабораторії Держпродспоживслужби. Köszönöm szépen, és aki segít majd a megértésben, az pedig Simon Gyula, Kárpát-alja megyei főállatorvos. Köszönöm szépen, hogy ön is itt van. Osztályvezető, igen, köszönöm. Másik oldalon román vendégeink is vannak, Pop Vasile, a Máramarosi megyei állategészségügyi és élelmiszerbiztonsági hivatal aligazgatója. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk. Buonasera, sono direttore esecutivo adjunto al Direzione Veterinaria per la Sicurezza Alimentare Maramures. És aki segít nekem a tolmácsolásban, Sarkadi Botond, a Máramarosi megyei élelmiszerbiztonsági és állatorvosi felügyelőség osztályvezetője. Köszönöm szépen. No, mielőtt azonban elkezdenénk a beszélgetést, csütörtökön néhány nap ezelőtt volt egy nagyon érdekes kísérlet, beavatkozás, egy vaddisznó mandulájából vizsgáltak meg laboratóriumi körülmények között, és nézték meg, hogy milyen betegség, milyen kórokozók találhatók ebben is mutathatók ki. Erről nézzük meg közösen egy bejátszást, utána pedig majd folytatjuk a beszélgetést. A sertéspestis egy gyorsan terjedő, rendkívül ellenálló vírusos betegség, amely az emberre közvetlenül nem jelent veszélyt, de a vaddisznókra és a házi sertésállományra kivétel nélkül végzetes. Az afrikai sertéspestis terjedését a Nébih leírása szerint sem gyógykezeléssel, sem vakcinázással nem lehet megakadályozni, ezért rendkívül nagy károkat tud okozni. Miután Európa más országai mellett a sertéspestis Magyarországon is felütött a fejét, még sürgetőbbé vált, hogy az egymással szomszédos országok közösen keressenek megoldást a problémára. A sertéspestis az kimutatható mindenféleképpen, és intézkedtek is a magyar kormány, a minisztérium, hogy a vaddisznó állománynak a gyérítése. Ez korábban ugye azt mondták, hogy 2-3 évvel ezelőtt, hogy 1 km² egy fél disznó, és ezt tartani kell, tulajdonképpen 2 km² egy vaddisznó maradhat, azért, hogy a fertőzést valamilyen formában csökkentsék. És ezt ugye a vadászok, a vadászkamara, az állatorvosok, a lakossági bevonásával, és nem utolsó sorban az üzemeknek a hatékony tevékenységével lehet megvalósítani. Van egy térkép, amit rendszeresen közzétesznek, és ott megvan, hogy az állomány milyen sűrű, illetve hol fedeztek fel vírust, és hol hullott el vaddisznó. Ebből sok mindent lehet következtetni a szakembereknek, de a lakosságnak is ez egy fontos jelzés. Nagyon jól állunk Szabolcs-Szatmár-Bereg megyébe e tekintetben. Nem azt mondom, hogy nincs, de a térkép alapján igen gyér az a vaddisznó állomány, ami hordozhat sertéspestist. Montgomery nevű orvos fedezte fel Afrikába, és az Afrikából terjedt el több mint 100 évvel ezelőtt. És ez fokozatosan terjedt a Kaukázus, Ukrajna, Magyarország, Nyugat-Európa irányába, és ez ugye azzal jár, hogy a sertéspestis járvány, hogy megbetegszenek a vaddisznók, lázuk van,
keresik a forrást, a vizet, és abba hűtik le magukat, de közben el is pusztulnak. Terjed maga a járvány. És védekezni kell lenne, hogy nehogy a hazai, a sertés állományt megfertőzze. Ezért nagyon fontos, hogy Ukrajna, Románia, Szlovákia és Magyarország, a határmenti megyék együttműködjenek ebbe a kérdésbe. A vezető partner az Ukrajna, az ukrán labor vezetője, és az IRD vezetője Nasarija Nosza, a kassai laboratórium, a nagybányai laboratórium, Kiút térségfejlesztési egyesület, jó magam, de igazából mi egy civil szervezet vagyunk, akik szervezzük a programot, az eseményeket, de a szakmai ismereteket, a szakmai bemutatást, azt mindig az adott megyéknek az állatorvosai, főállatorvosa és a debreceni laboratórium, állatorvosi laboratóriumnak a vezetője adja, biztosítja. Ők azok, akik együttműködve a román, szlovák, ukrán partnerekkel ezt a programot végrehajtjuk. Az ukrán projektvezető hangsúlyozta, ez az első közös projekt, amelyet az egymással szomszédos országok a sertéspestis terjedésének megakadályozása érdekében létrehoztak. Szeretném elmondani, hogy ez valójában az első ilyen közös projekt, amely Ukrajna, Szlovákia, Magyarország és Románia közt zajlik, amelyek elsősorban emelik ki a biosecurity, vagyis a biobiztonság fontosságát. Rákóczi András elmondta, hogy az Európai Unió közel 1 millió eurós forrást biztosított az országok közötti járványvédelmi együttműködés előmozdítására. Nagyon fontos, az Európai Unió fontosnak tartja, hogy az állategészségügyben úgymond idézőjelben rendben legyen minden, mert a tápláléklánc fontos része. Ezért az Európai Unió nagy összegeket áldoz arra, hogy ebbe a projektben szlovákok, ukránok, románok, magyarok részt vegyünk, és e projekt közel 1 millió eurós projekt, aminek a vezetői, mint az előbb mondtam, az ukrán partnerek, és a projekt keretében mi magyarok, mivel viszonylag jó a berendezésünk, a laboratóriumunk, a szaktudásunk, ezért tudástranszfert adunk át az elsősorban az ukrán kollégáknak, de a többieknek is, és szervezünk konferenciát, workshopot, üzemlátogatást, mind a madárinfluenza, mind a sertéspest is járvány megfékezése céljából, és nem utolsó sorban az ukrán partner a laboratóriumok korszerűsítésére és a nagybányaiak kaptak pénzt, be is szerezték, hogy ezzel hatékonyabbá, jobbá tegyék ezt a fajta tevékenységet az emberek érdekében. A vaddisznóállományból ez a sertéspest is tovább terjedhet. Tehát tovább terjedhet. És hogyha nem fékezzük meg, nem figyelünk oda, akkor átkerülhet a házi sertésre, és ezáltal ugye az elhullik. Tehát nagyon nagy vesztesség éri akkor a gazdaságot, és ez mindenféleképpen az élelmiszerlánc, tehát az ellátás biztonságát veszélyezteti. Ezért fontos, hogy ebben a kérdésben legyen együttműködés. Nem akarom mondani, hogy Békországban hullott el itt keleten több millió állat, de gyakorlatilag ezek az események már megtörténtek, és nagyon fontos az, hogy ebben legyen szoros együttműködés az országok, legfőképpen a határmenti megyékben. Magyarország is, de más szomszédos országok is azért exportálnak sertés termékeket. És ugye ennek hatására kezdetben, de még most is volt Távol-Kelet, Kína főleg, hogy ezt a vásárlást lemondta. És emiatt ugye a gazdaságokat vesztesség éri, és azért nagyon fontos, hogy ebbe a tekintetbe mi toppon legyünk, úgymond,
és mindent meg tudjunk annak érdekében, hogy ezt a fajta vírust visszaszorítsuk. Felvettük a kapcsolatot a projekt révén, a projekt kapcsán az itteni főállatorvossal, dr. Tamás Péterrel, felvettük a vadásztársasággal, a vadászkamarával, felvettük a hivatásos vadászszal a kapcsolatot, és nyilvánvalóan ők tudják, hogy ezt a vaddisznót, amelyből ezt a mintát fogjuk venni, azt beszállítsák, megfelelően kezeljék, és a célközönségnek, amely esetben a románok, ukránok és szlovákok és jó magunk, magyarok, annak bemutassuk, hogy ezt hogyan történik meg, mert a szakmai tapasztalatnak az átadása a projekt kapcsán az a mi feladatunk, legfőképpen pontosabban nekünk is a feladatunk. A vaddisznóból vett mintavételi eljárás bemutatása után megkérdeztük Boris T. Stegnyit, a Kísérleti és Klinikai Állatorvos Tudományi Egyetem igazgatóját, hogyan látja a különbséget és a hasonlóságokat a két ország sertéspestissel szembeni védekezési gyakorlata között. Egészében véve jelenleg Ukrajnában az afrikai sertéspest is kontrollált, de figyelmükbe kell venni azt a tényezőt, hogy ugye a keleti és a délkeleti részekben, ahol a orosz agresszió jelenleg is tart, hogy megfelelően tudjuk monitoring alá vetni az afrikai sertéspest is megjelenését vagy esetleg terjedését. Látva, hogy a magyar kollégák hogy vették a mintát, nyilván magas szinten zajlik. Nálunk Ukrajnában is, mivel hamarabb megjelent ez a probléma, ugyanúgy hosszabb utat megtéve nálunk is megfelelően szinte hasonló módon zajlik a mintavétel. Rákóczi András, az esemény magyarországi főszervezője és házigazdája azt mondta, a jövőben is szeretnék folytatni az országok közötti együttműködést. A projektnek a nyáron vége lesz, de szeretnénk tovább vinni. Az Európai Unió fontosnak tartja, hogy egy vakcinát kifejlesztessen az orvostudomány és a laboratóriumi emberek közreműködésére. Ezért a Horizont programban szervezzük most az újabb együttműködést az országok között, hogy ebben a későbbiek folyamán együtt tudjunk dolgozni, és azon az úton lépjünk egyet előre, hogy a vakcinát kifejlesszük. A bejátszás után akkor térjünk vissza vendégeinkhez, és akkor nézzük meg, hogy mi is a helyzet most a sertéspestissel. Abban kérem a segítséget először is, hogy mondják el pontosan, hogy mi is ez a betegség, mi ez a sertéspestis, honnan ered, és miért van az, hogy egyszerűen nincs gyógymód, igazi gyógymód ellene. Először megkérem Pop Vasile aligazgatólat. Oszkulte prezentare interesează despre ce este boala asta, de unde a apărut boala asta și cum am putea să prevenim. Da, deci în primul rând este vorba de o boală virală produsă de un virus care provine din familia Asfaviride. El vine încet, încet în Europa din țările, din Georgia. Era predictibilă oarecum apariția lui și în România după un anumit număr de ani, pentru că primeam informații în acest sens de la țările baltice în special. Ok. Ezt a betegséget egy vírus okozza, egy nagyon rezisztens vírus az Asfaviride családból. Vírus egy régóta hallottunk róla, és tulajdonképpen mi vártuk a vírusnak az érkezését. Ez Georgiából jutott be hozzánk, és számítottunk rá, hogy meg fog jelenni a betegség. Miért van az, hogy a betegség ellen igazán gyógyma nincs, pedig hát a 21. században annyira fejlett az orvostudomány, hogy gyakorlatilag szinte bármit meg tudnak már oldani. Valahogy a sertéspestis ellen nincs gyógyma. Mi lehet az oka ennek, igazgató helyettes úr?
Незважаючи на те, що вже ми вже в 21 столітті, чому ж все-таки до цього часу, чим особлива ця хвороба, чому немає проти нього засобів специфічної боротьби? Як будь-який вірус, вірус, що ми здатні мутувати. От тому у нас немає вакцини проти грипу, проти африканської чуми свиней, проти парагрипу. Ну, взагалі проти вірусних хвороб дуже важко виготовити вакцину. О вірусу ж вакцина, яка елег бонірута, який ситишек бен, мівел електроб вірус, надіон кюнєн муталудик, водіш вату статіра тулайдоншагаїте. Ezért ugyanúgy az afrikai sertéspestés ellen is a mai napra még nem sikerült hatékony vakcinát készíteni. Kiket veszélyeztet ez a vírus elsősorban? Azt tudom, hogy emberekre, hála Istennek nem veszélyes, de az állatok közül kik, és az embereknek miért fontos az, hogy védekezzenek a sertéspestés ellen? Cine afectează acest virus? Știm că omul este rezistent la boală și nu face boală. Pe cine afectează virusul și care sunt pagubele produse de acest virus care ne interesează în special pe noi? Virusul afectează suinele domestice și sălbatice din mediul silvatic, omul fiind refractar, evident, la acest virus. Ez a virus első sorban a házi disznót, a házi sertést támadja meg, utána a vaddisznókat, és óriási károkat okoz. Iar pagubele economice sunt extrem de mari datorită faptului că măsurile de biosecuritate implică costuri, iar în momentul izolării și diagnosticării bolii, singura măsură este eradicarea prin ucidere, sacrificare și neutralizare a carcaselor. Mivel tulajdonképpen ez egy halálos vírus, sertések keretén belül elhullást okoz, nagyon nehéz megakadályozni a vírus terjedését, mert egy rezisztens vírus is, és a vírus megelőzés, ezek a biosecurity metódusokat elvégezni és betartani nagyon költséges. Tehát nagyon nagy gazdasági károkat okoz, mikor bejut a vírus, és az állatok kezdenek elhullani, és nagyon sok pénzbe kerül, és nagyon költséges a vírus bejutásának a megelőzése is. Hogyha egy gazda otthon sertéseket tart, akkor honnan veszi észre, hogyha nem állatorvos, az, hogy ez a betegség megfertőzte az állományát? Pontosan ő nyilván nem tudja megállapítani, hogy ez konkrétan afrikai sertéspestéssel fertőződött, de általában ugye elsősorban, mivel megemelkedik a hőmérséklete az állatoknak, emiatt ilyen bágyatok lesznek, elveszti az étvágyát. Később ez talán egy-két nap múlva, legyen talán három napon belül megjelennek ilyen külső vérzések, és attól függ, hogy mennyire erős vírus kerül a szervezetébe, akár néhány napon belül elhulláshoz vezet. De ahhoz, hogy konkrétan megállapítsa, ugye az első a dolga, hogy bejelentse az állatorvosnak, hogy van valamilyen betegség, nyilván ezek után már az állatorvosi szolgálat fog vele foglalkozni. Hogyha elhull az állat, akkor nyilván mintát vesz, és már a laborban meg tudják állapítani, hogy pontosan igen, ez afrikai sertéspestés. Néztem a magyar országi térképet, ott látszott, hogy elsősorban Észak-Magyarország volt az, amely fertőzött, a déli rész, vagy a Dunántúli rész, Balaton környéki rész kevésbé. Romániában van-e kifejezetten olyan része az országnak, ahol ez a fertőzés van, és máshol talán kevésbé, vagy ez egész az országra jellemző sok helyen előfordul? Cursul zilei de ieri a observat și s-a uitat la harta Ungariei și a văzut că în Ungaria partea estică a Ungariei este mai intens afectat și este afectat. Întrebarea este dacă cum stăm în România, dacă avem anumite zone mai libere de boală sau este dispersată în toată țara. Nu, în acest moment în România boala este dispersată în absolut toate județele, în toate regiunile. Sajnos România, boală în pillanatba merge. Tehát az ország összes megyébe a betegség megjelent. Ukrajnában mi a helyzet? Nyilvánvalóan bonyolult a helyzet most Ukrajnában, de információi mik vannak? Kárpátaljára mennyire jellemző ez?
vagy az ország többi területére? Először nem csak Kárpátalja, hanem Ukrajna egész területét elemezném. Már 2012-től nálunk jelen van, vagyis Ukrajnában jelen van. Konkrétan Kárpátaljára 2016 esztendő végén jutott be, ugyanúgy vaddisznókkal, ami később átterjedt házisertésre is, és 2019 végére lényegében nem találunk már új pozitívokat, de ez lehet azzal is összekapcsolva, mert ugye most nálunk háborús helyzet van, ezért ahogy a háború elkezdődött, a Nemzeti Védelmi Tanács azt a döntést hozta, hogy betiltja a vadászatot. Ezáltal nem lehet, ugye nincsenek kilövések vaddisznónál, nincs vintavétel, ezért csak legjobban a házi sertéseknél mutatható ma ki az afrikai sertéspest is. Ugye, igazgatónak szeretném arról megkérdezni, hogy más mód van-e arra, hogy védekezzenek, mint ugye az, hogy a vaddisznóállományát ritkítsák, vagy most gyakorlatilag a helyzet olyan, hogy majd nem feltartott kézzel kell állni a járványal szemben. Kapitány, či je jakýs inší spôsob, než znešenie tvorene, čo do boroďby s afrikánskou čumou svinej, či prosto my s podnětými rukami zaraz stojíme před cijej chorobou. На даний момент ніяких таких методів боротьби з африканською чумою немає, крім знищення диких кабанів. Одно у господарствах закритих, закритого типу, можна боротися, бо має дотримуватися дуже великого рівня біобезпеки. Огорожа, контролювати вхід, вихід всього персоналу, транспорт посторонній не має заїжджати на територію даного підприємства. Ну, такі методи загальні. Ha így általában véve, az egyik legfőbb, ami lehet küzdeni az afrikai sertéspestissel, ez több országban is, meg ugyanúgy Európai Unióban is tudomásunk szerint elfogadott metodus, ez mégiscsak a vaddisznók állományának csökkentése, vagy akár teljes kilövése egy-egy területen. Hogyha magángazdaságokról beszélünk, ezek a legjobban a nagyobb telepeknek kell odafigyelni, hogy teljesen biztosítsák a biobiztonságot. Ez azt jelenti, hogy korlátoznia kell a belépő személyeket, a átöltözés, bemosakodás, ez mindennapos rutinná kell, hogy váljon. Azon kívül nyilván az egész terület elzárása, maximálisan megoldani, hogy ne legyen érintkezés a vaddisznónak, esetleg a házi disznóval, és külön odafigyelni a takarmányra, a takarmány készítésre, ugyanúgy, hogy ne legyen esetleg akár egy kukoricamezőn, ahol lehetséges, hogy ott esetleg eszik egy vaddisznó, hogy minél jobban ilyen helyekről, hogyha be is kerül az a takarmány, akkor esetleg hőkezeléssel kezeljék. Románia, román partner, önök mit várnak ettől az együttműködéstől? Mi a célja ennek a négy országos együttműködésnek? Mint ilyen célt szeretnének elérni? Noi, țara noastră, România, ce așteptăm de la această asociere, de această întâlnire între noi, care este scopul nostru, ce dorim să obținem? Da, deci, în primul rând, este foarte important faptul că cele patru state care au o frontieră comună să schimbe informații în timp util. Az első és legfontosabb lépés lenne, hogy az a négy ország, akik társultunk, és van egy közös határunk, hogy az információ gyorsabban jusson egyiktől a másikhoz, ami a betegség terjedését vagy a betegség megjelenését illeti. Tehát mikor tudom, hogy van egy állat a határ mentén, a mellettem lévő országokat gyorsan értesítsem, hogy hopp, vigyázz, mert ottan baj van. După care fiecare țară aplică măsurile specifice în sensul aplicării unor controle riguroase pe circulația porcului viu, pe circulația animalelor vii din specia suină și nu numai, inclusiv în cadrul vânătorilor, cu ocazia partidelor de vânătoare, să se realizeze o biosecuritate în momentul participării la vânători a acestor categorii profesionale, să zic așa. Utána természetesen minden résztvevő ország kötelezően meg kell tartsa a saját törvényeit. A
ami illeti az állatoknak a közlekedését, a házi sertésnek a közlekedését. Ugyanakkor a vadászatokat, tehát a vadászokat és a vaddisznó állományt meghatározó törvények betartását. Tehát legyen egy jó egyetértés a házi sertés tartók közt, a vadászok közt, és persze jól megegyezünk mi is az országok, akik közösen érintve vagyunk. Și în ultimul rând, accesul la cele mai noi informații legate de evoluția în dinamică a peste porcine africane, având în vedere că în acest proiect participă și mediul academic. Și nem utolsó sorban az információ csere, mert ebbe a csoportba vagyunk szakemberek is, és akadémikusok is kezdenek megjelenni, tehát beszállni, segíteni nekünk. Ukrajnában, Kárpátalján, hála Istennek háborús cselekmények nem történtek, viszont nagyon sokan elmenekültek, szóval híreink szerint legalábbis sokan ott kerestek menedéket Ukrajna keleti részéről. Mennyire maradt fönt a házi sertés tartás, és miben tudják segíteni ebben a helyzetben az ottani gazdálkodókat? В связи с тем, что все-таки в Украине военный стан, але за їхніми даними на Закарпатті нема бойових дій, але все-таки із сходу багато населення переселяється, а там живучі, тобто на Закарпатті, які жили, багато виселились. Наскільки осталась тенденція вирощування домашніх свиней на Закарпатті? Домашніх свиней в Закарпатській області майже перестають вирощувати, тому що їх задавила конкуренція великих свиногосподарств. Наприклад, у населеному пункті чисельність поголів'я зменшилася порівняно із 2015-2016 роком у порядку 10 разів. Якщо, наприклад, утримували 50 свиней, тепер утримують 2-3. Kárpátalján miután ugye megkezdődött a háború, de még előtte is ez a tendencia van, hogy a nagytermelők vagy a nagyipari termelők, mondhatni, kinyomják a kistermelőket. Ezért egy példa, egy ilyen összehasonlítás, egy ilyen 2016-ban, hogyha voltak olyan gazdák, akik tartottak akár ilyen 40-50 ilyen kisebb farmer gazdák, ugyanazok, vagy más helyen már nem nagyon található, ritkán található olyan házigazdaság, ahol talán 2-3-at tartanak. Tehát csökken a számuk jelentősen. Akár 10-szeresére. Az együttműködés most jelenleg hol tart ez a kutatás? Ugye most a múlt héten volt egy összejövetel, itt voltak mindannyian Nyírbátorban. Hol tart most ez a közös munka éppen? Szeptember 4. után már úton tűnire komuna, mai csak Nyírbátor. Cum stăm în desfășurarea proiectului? La ce nivel stăm? Deci în acest moment se discută despre formarea unui consorțiu în care participă state care vor veni, în afară de autoritățile oficiale, vor veni și cu institute de diagnostic în speță România. România dorește să participe cu cel mai reprezentativ institut de diagnostic din România, IDSA București. Jelen proiectnek a vége felé vagyunk, még van egy pár hónapunk belőle, de már gondolkozunk egy következő projekt elkezdésén, ahol minden országból még több, és főleg az akadémiai rendszerből és a tudományos rendszerből fognak jönni segíteni nekünk. Romániából részt fog venni a Nemzeti Referencia Laboratórium. Ő az országos szinten a legmagasabb tudományos szint az állatorvoslásban. Care să pună la dispoziție informații legate despre genotiparea virusului, despre tipizarea lui și despre circulația virală în interiorul României. Și să facă comparație cu tulpinile de virus care circulă în Ucraina, în speță care este limită prin frontiera comună cu dânșii și cu maghiarii, cu dumneavoastră. Mai puțin cu slovacii, că suntem puțin mai departe. Ők, tehát a Nemzeti Referencia Labor új információkkal fog jönni ebbe a projektbe.
ők el tudják végezni, persze ők sokkal jobban fel vannak szerelve, mint a mi megyei laboratóriumunk. Ők a genotipizálást fogják folytatni, össze fogjuk hasonlítani, hogy egészen pontosan a négy országban melyik vírustörzs közlekedik, és lássuk, hogy milyen lépéseket fogunk tenni a jövőben, mit lehet csinálni, hogy jobban megóvjuk magunkat, szóval sertéseinket a betegségtől. Alkalmas lehet ez a kutatás, ez az együttműködés arra, hogy mindenhol szolgáljon, akár Ukrajna más részén, akár az Európai Unióban, bárhol máshol, akár a világon, hogy látják. Szóval ez egy jó gyakorlat, ami itt most kialakult a négy ország munkatársai, szakértői között? Як бачимо, чи це співробітництво, яке зараз існує між чотирма державами, чи воно може бути загальним або можна його застосувати в інших державах, навіть членах ЄС? Можна, тому що в рамках проєкту у нас іде співпраця в рамках чотирьох держав: Україна, Румунія, Словакія і Угорщина. Мета проєкту покладена на тому, що якщо виявляє хвороби одна із держав задіяних проєкту, вона повідомляє по інтерактивній карті другу. Вводяться координати, GPS-координати на цю карту, і кожен бажаючий може побачити на цій інтерактивній карті, де виник той чи інший випадок африканської чуми свиней. Ну, до цього проєкту ми хочемо підключити ще, крім того, рептиці. Nyilván lehetséges. A jelenlegi projektben ugye négy ország vesz részt, Ukrajna, Románia, Szlovákia és Magyarország. Az egyik fő, mint ahogy a román kollág is elmondták ebben, hogy egy ilyen gyors informálás legyen az országok között, a határmenti országok között. Ezért éppen megakatóban van egy ilyen internetes, interaktív térkép, amelyen feltüntetik a pontos helyét, ahol kilőtték vagy találtak egy egyedet, amely fertőzött afrikai sertéspestissel, és a jövőben az afrikai sertéspestésen kívül még hozzá akarják csatolni a madárinfluenzával való küzdelmet is. Köszönöm szépen, hogy itt voltak. Gondolom az is segít az együttműködésben, hogy találkoztak, mondjuk most éppen itt Nyírbátorban, tehát egymást is fel tudják hívni, hiszen ismerik egymást, ez is segít majd az információáramlásban. Köszönöm szépen, hogy elfogadták a meghívást, és hogyha lesz újabb pályázat, újabb program, újabb eredmények, akkor szívesen adjuk Önöket legközelebb is. Köszönöm szépen, hogy volt. Kedves nézőink, ez volt már a 35 perc. Ezzel a műsorral legközelebb szerdán várjuk Önöket, amikor többek között Rakamasz polgármestere is vendégem lesz. Számítunk figyelmükre akkor is. Viszontlátásra!